Sándor csokonai. Egy kálomista pap csokonai egymásnak voltak jó barátai. Kilódul egyszer Debrecenből, s a jó barát előtt megáll, s ihatná pajtás, így kiállt föl Csokonai Vitéz Mihály. Noha ihatná, hát majd ihatol. Akad még por számodra valahol, ha máshol nem, tehát pincében, ottan nem egy hordóban áll, szólott a pap, s leballag véle Csokonai Vitéz Mihály. Iholni utcú, felkiált a pap, amint egy hordóból dugaszt kikap. Szaladj csapért ott fönfelejtén, szaladj öcsém, de meg ne állj, s felrohan lóhalálban Csokonai Vitéz Mihály. Aligra tette tenyerét a pap, csak várt, hogy jön talán a csap. És a csap nem jött, és a pap morgott. Mi az ördögöt csinál? Hol a pokolba marad ez a Csokonai Vitéz Mihály? Tovább nem győzte várni a csapot, otthagyta a hordót, a bor kifolyt. Felmén a pincéből a házba, de ott fenn senkit nem talált. Csak késő este érkezett meg Csokonai Vitéz Mihály. Hát a dologban ez volt az egész. Keresse ott fönn a csapott Vitéz, zeget zugott kikutat érte, de csak nem jön rá, hogy hol áll. Hát így csapért szomszédba mégyen Csokonai Vitéz Mihály. A szomszédban valami lagzi volt. Elébe tettek ételt és italt, és étel és bor mellett zenének hanginál, csapott, papott, mindent felejtett Csokonai Vitéz Mihály.